Janik Anita 2020-ban alapította meg ruhamárkáját, amelynek darabjait az átlagnál alacsonyabb hölgyeknek készítette. Az öltözékeket sokan megkedvelték, és az átlagos vagy éppen magasabb vásárlók is szívesen viselték volna. A márka így nemrégiben kissé átalakult, hogy mindenféle testalkatú hölgy megtalálja a modelljeik között a neki leginkább megfelelőt. A Petik márkát új showroomjában látogattuk meg. Én nagyon szeretem a letisztult darabokat és az időtálló darabokat. A mostani kollekcióm is az Art Deco stíluselemekre épült, és a Bauhaus praktikumát szeretem belevonni, mert ugye a viselhetőség és az időtálló formavilág az számomra nagyon fontos. Az egész márkára jellemző egyébként, hogy szeretem a letisztult vonalakat, de szeretek benne egy kis pluszszabás vonalat, egy kis játékot belevinni. Ennél a felsőnél is itt a puffos ujjak, a megkötés, a zsebek hangsúlyozása, és szeretem egyébként a gombokat is. A közeli tavaszi-nyári kollekcióra már elkészültek a mintadarabok, aminek jellemzője az Art Deco, amit említettem, és az Art Deco stíluselemek. Most meg is mutatom nektek, a válmegoldásokban lehet látni, a hajtások, rakásokban köszön ez vissza igazából, és színekben a semleges színeket szoktam választani. Egyébként a bézsek és a feketét választottam, de ahogy láthattátok, egy kis barackot is belecsempésztem a mostani kollekciómban. Ez is egy kedvenc fazonom, itt látható a ruhán a hangsúlyos válmegoldás, és a nagy gombok láthatóak rajta. Készítettünk hozzá övet is, és akkor mindenki úgy használja, hogy szeretné. A krepszövetet választottam, és pamutszatén a mostani kollekciómhoz. A pamutszatén az egy természetes szál, aki nem szereti egyébként a poliészteres anyagokat, ez teljesen ideális neki. Ez az anyag is megidézte a Bauhaus és az Art Deco-nak a szépségét és az eleganciáját. Ezt többféleképpen lehet viselni, 2 övet is készítettem hozzá. Itt ugye az Art Deco-nak az elemeire a nagy gombok visszaköszönnek, de bárhogy lehet viselni egyébként ezt öv nélkül is, övvel is. Mielőtt elkészítettük egyébként a tavasz-nyári kollekciót, az bevált szokásom egyébként, hogy a vásárlóimat megkérdezem. Elkészítettem a mintadarabokat, és egyébként ez volt az első nagy kedvencük. Nagyon sokan felpróbálták, és nekem ez egy pozitív, jó visszajelzés. A második kedvenc az pedig ez a kis ruha volt, ezekkel a kis hajtásokkal és a különleges új megoldásával. A márka indulásakor és most a megújulásakor még nagyobb hangsúlyt kapott számunkra egyébként a fenntarthatóság, ami a megfelelő anyagválasztás és kidolgozáson túl gyakorlatilag ugye a limitált elérhetőségben és ezzel is a túltermelés visszaszorításában mutatkozik be. Azt találtuk ki, hogy a korábbi vásárlóinknál már megvásárolt vagy feleslegessé vált korábbi darabjainkat, azt visszavesszük, és annak különböző hasznosításokat szánunk, akár újrafeldolgozás, akár fiatal tehetségeknek odadni, hogy valamilyen kreatív projektben tudják hasznosítani, illetve lehet, hogy szerető új gazdát keresünk neki. Szeretek kísérletezni egyébként, és érdekes egy adott darabban egy kis aszimmetriát, egy kis plusz belevinni a darabokba, és itt is lehet látni az aszimmetriás megoldást, hogy az eleje egy kicsit hosszabb, és egy kötővel felhúztuk. Ez a saját mintánk, és hozzá egy kicsit letisztultabb nadrágot választottam fazonban, de viszont itt is visszaköszön a nadrág zsebnél ez a minta. Ezt a ruhát főleg azoknak tudom ajánlani, akik fönt sokkal vékonyabbak, mint csípőbe, mert ez a szabásvonal elrejti a csípőnek a vonalát. Ez a belvárosi helyszín, ahol létrehoztuk itt a Petik showroomot, ez egy régi házmesterlakás volt, 50 éve ki nem festett helységek, stb.
Úgyhogy ez teljesen jó alapot adott annak, hogy a márka és a saját ízlésünknek megfelelően tudjuk kialakítani. Fontos szempont volt az, hogy egyszerre legyen modern, és egyszerre legyenek benne örökségek. Az örökségek alatt azt értjük, hogy itt vannak régi bútorok, antik bútor is, és teljesen új. Például a ruhaállványokat azt teljes mértékben itt mi terveztük, mi kísérleteztük ki, és mi gyártottuk le saját magunknak. Ez egy elég hosszú folyamat volt, sokkal hosszabb, mint amikor ezt így elképzeltük, hogy megcsináljuk. És ugye nagyon fontos cél volt az, hogy ez ne egy DIY valami legyen, ami olyan minta, hanem ez az, aminek látszik. Eddig még senki nem jött rá igazából, hogy ezt mi csináltuk volna, még nem mondtuk el. De a bútorokban is van olyan, amit itt a helyszínen restauráltunk, illetve kerültek be olyan darabok is, amit stílusban, üzenetében, gondolatiságában teljes mértékben ide jónak éreztünk és megvásároltunk. Kiegészítők terén is igazából számos olyan régi vintage, vagy akár néhány éves, néhány 10 éves darab van, aminek a fő üzenete az esztétikai érték, a maga a design volt, és ez fontos volt számunkra, hogy a tárgyak is üzenjék azt a gondolatiságot, amit képviselünk.